Sziasztok, én Pop Simon vagyok, jelentkezem egy év távlatából. Igen, 2015-ben nem volt annyira videónk, a Welcome to Esztergom is elmaradt, úgyhogy megpróbálok legalább évente egy videót összehozni, csak hát eléggé nehézkes, mivel nincs nekünk se ihletünk, se idejünk ahhoz, hogy videózzunk. Úgyhogy, hát ezután megpróbáljuk eléggé minőségévé tenni a dolgokat, tehát hogy most már lehet, hogy újabb kamerákat szerelünk, vagy másabb videotechnikával fogunk foglalkozni, úgyhogy igen, megpróbáljuk a legjobbat kihozni ebből. Most fogadjátok szeretettel a legújabb videónkat! Kuticévok végére sikerült a tervünk. Vége kalandnak, mondja apa most. Remélem tetszett a videó, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Remélhetőleg fél éven belül lesz még egy új videónk. Sziasztok!